Sziasztok, Noémi vagyok, üdvözöllek a csatornámon! Az elmúlt héten átléptük a 4000 feliratkozós határt. És ezt a mérföldkövet vajon hogyan lehetne megünnepelni mással, mint egy kis extra tartalommal? Aki régebb óta követ, az tudja, hogy általában sötét hangvételű true crime videókat szoktam készíteni, de ez a mai anyag egy igazi kakutojás lesz az eddigiekhez képest. A szavazáson a legbizarabb emberrablás című témára érkezett a legtöbb voksatok, úgyhogy ma ezt az egészen abszurd, de szerencsés kimenetülő történetet hoztam el nektek. Hatalmas köszi mindenkinek, aki szavazott és kommentelt, az új feliratkozókat köszöntöm, és a régieknek, a régi motorosoknak pedig csak annyit mondanék, hogy elképesztőek vagytok, ti vagytok a legjobbak, és köszönöm, hogy mindig itt vagytok velem. Szóval dőljetek hátra, és nézzük meg, hogy mit választottatok mára. 1978-at írunk, ismerjétek meg, Choi Eun-hee. Ő nem csak egy színésznő volt Dél-Koreában, hanem a színésznő. A rajongók imádták, a fotósok vakói folyamatosan villogtak körülötte, gyakorlatilag ő volt a nemzet anyja. De ahogy az a sztároknál szokott lenni, a karrierje épp kezdett egy kicsit leülni, és mindenképpen fel akarta dobni valami újjal. Ráadásul a magánélete is kész katasztrófa volt. Choi ugyanis a zseniális, de munkamániás dél-koreai sztárrendező Shin Sang-ok felesége volt. Egy igazi álompár. Egészen addig, amíg ki nem derült, hogy Shin nem tudta a nadrágjában tartani a tehetségét, és félrelépett egy fiatalabb színésznővel, akitől ráadásul 2 gyereke is született. A válás után Choi egyedül maradt, megsebzetten és kétségbeesetten keresett egy nagy visszatérési lehetőséget, ami újra beindítja a karrierjét. És ekkor jött a visszautasíthatatlan ajánlat. 1978. januárjában egy gyanúsan jól fizető üzleti találkozó ürügyén Hongkongba csalták. Egy hongkongi befektető felkérte, hogy legyen az új filmvállalat partnere. A volt férje Shin figyelmeztette, hogy az ajánlat bűzlik és valószínűleg egy átverés. De Choi meg volt győződve róla, hogy exe csak féltékeny a sikereire. Így hát összecsomagolt és elutazott Hongkongba. Hongkongban úgy kezelték, mint egy királynőt. VIP bánásmód, luxus éttermek, csak épp az üzletről nem esett egy szó sem. Egy Lily nevű idegenvezető kísérgette mindenhová. A találkozón azonban valami nagyon nem stimmelt, és Choit egyre jobban zavarta, hogy az utcán követik és távolról furcsa kinézetű férfiak fotózzák. A gondosan kitervelt csapda 1978. januárjában a Repulse Bay nevű tengerparton lépett működésbe. Choit azzal csalták le a partra, hogy ott találkozik majd egy üzletemberrel, aki segít neki egy művészeti akadémia elindításában. Ahogy ott állt, hirtelen 2 gyors motorcsónak hasított a part felé. A csónakokból parókás férfiak ugrottak ki, és egyszerűen átdugták egy sebességváltós motorcsónakba. Kapott egy kloroformos rongyot az arcába, majd Choit 8 napon át tartották kábult állapotban egy teherhajón. Amikor időnként magához tért a gyógyszerekből, érezte a hajó ringását, és az egyik pillanatban arra eszmélt, hogy a kabin faláról nem más, mint Kim Il-sung portréja néz le rá. Mondjuk ez elég ijesztő lehetett. Amikor a hajó végre kikötött Phenjanban, a kikötőben maga Kim Jong-il üdvözölte. Úgy, mintha egy tisztelt vendég érkezett volna, és nem pedig egy elrabolt áldozat. És most ismerjük meg sztorink főgonoszát, Kim Jong-ilt. Ő még nem volt kedves vezető ezekben az időkben, ő csak egy afféle diktátor light, egy lelkes diktátor tanonc volt. És milyen zseniális férfi volt ő! A hivatalos észak-koreai propaganda szerint Kim Jong-il 3 hetesen már járt, és 8 hetesen már beszélt. Sőt, amikor megszületett a Paektu-hegyen, a vihar hirtelen elállt, dupla szivárvány jelent meg az égen, és kigyúlt egy új csillag a tiszteletére. Élete legelső golfmeccsén állítólag 11-szer ütött hole-in-one-t, vagyis 11-szer küldte a labdát egyetlen ütéssel egyenesen a lyukba. És az egyik kedvencem, hogy 3 évesen belenyúlt a tintásüvegbe, és azt rákente Japán térképére, és bum, azon nyomban tájfun pusztított Japánban. X-Men szintű mutáns képességek egyenesen Phenjanból. Mivel apja, az alapító Kim Il-sung ügyelt az ország komolyabb ügyeire, így kicsi Kimnek volt ideje hobbizgatni, mert neki több is volt. Az egyik a kapitalisták zsigeri utálata, a másik pedig a kapitalista mozifilmek rajongásig tartó imádata. Emberünk egy kőkemény, elvetemült mozirajongó volt.
Több mint 15 000 filmből álló magángyűjteménye volt. Létrehozta a 100-as számú mentőakciót, ami nem egy kórházi egység volt, hanem egy 250 fős különítmény, akiknek egyetlen feladata az volt, hogy filmes erekkéket gyűjtsenek, illetve illegálisan becsempészték, lefordítsák és szinkronizálják neki a legújabb nyugati, japán és dél-koreai mozikat. De Kimnek volt egy egy egészen apró, úgynevezett valóságérzékelési problémája. Szentő meg volt győződve arról, hogy a James Bond filmek valójában dokumentumfilmek, amelyek a nyugati hírszerzés valódi működését mutatják be. Szóval adott ez a félisten, aki mindent megkap, amit akar, és aki szerint a 007-es ügynök egy létező személy. Kim Jong-il jó filmeket akart csinálni, csak hogy akkoriban, Észak-Koreában a propagandafilmek kb. Kimerültek abban, hogy a hős traktoros túlteljesíti a krumplitermesztési kvótát. Olyan unalmasak voltak, hogy még maga Kim Jong-il is unta őket. Kim tudta, hogy azonnali vérfrissítés kell, és mivel akkoriban az állistás világsztárok, és gondolom azóta sem, de nem szívesen disszidáltak Észak-Koreába, ezért úgy döntött, hogy egészen új és forradalmi módszerekkel, de megszerzi magának a kedvenc filmeseit. Szóval a mi kis diktátor Lightunk megszerezte magának a zseniális színésznőt, de hogyan veszi rá, hogy dolgozzon is neki? Kim Jong-il módszere a Luxi átnevelő tábor, amíg meg nem törik taktikára épült. Choi Eun-hee Phenjanba érkezése után az úgynevezett 1-es számú épületbe vitték. Ez nem egy börtöncella volt, hanem egy fenyőfákkal, szöges dróttal körülvett, fegyveresekkel őrzött luxusvilla. Kim Jong-il úgy kezelte, mintha a világ legfontosabb VIP vendége lenne. De Choi pontosan tudta, ő valójában fogoly. Minden este egy hatalmas 16 személyes asztalhoz ültették, ahol világra szóló különlegességeket szolgáltak fel neki. Homárt, sült rákot, méregdrága bélszínt. Egyetlen apró, de annál nyomasztóbb bökkenő volt. Teljesen egyedül kellett megennie. Ettől a morbid magánytól sokszor annyira elment az étvágya, hogy egy falatot sem bírt lenyelni. A gardóbja roskadásig volt a legújabb divat szerinti ruhákkal, amiket titokban hajszápontosan az ő méreteire szabtak, és az asztalán minden reggel a kedvenc dél-koreai kozmetikumaiból álló ajándékcsomagok várták. De a luxusnak ára volt. Az ideológiai átnevelés. Napjait nem pihenéssel töltötte. Magántanárok jártak hozzá, akik napi szinten mosták az agyát az észak-koreai állam erényeivel és az alapító Kim Il-sung eszméivel. Folyamatosan operákba, múzeumokba és történelmi emlékhelyekre hurcolták, hogy lenyűgözzék a rezsim csodáival. Choi látszólag engedelmeskedett. Még hálálkodó leveleket is írt Kim Jong-ilnek, de belül teljesen összetört. Mély depresszióba zuhant, és minden este sírva aludt el. Eközben Dél-Koreában a rendőrség a fejét vakarta. A nemzet legnagyobb színésznője eltűnt, biztos meggyilkolták. És kit gyanúsítanak a meggyilkolásával? Hát persze, hogy a hűtlen ex-férjet, a zseniális rendezőt, Shin Sang-okot. Shin, hogy tisztázza a nevét, és mert 6 hónapja semmit nem hallott az exéről, 1978. júliusában elutazott Hongkongba, hogy megkeresse Choit. Ott találkozott egy régi ismerősével, aki a hongkongi kutatóakcióban kalauzolta őt, egy bizonyos Mr. Kevvel. Spoiler, Mr. Kev nem egy barátságos túravezető volt, hanem egy beépített észak-koreai kém. Shint is pontosan ugyanott, a Repulse Bay tengerpartján csalták lépre. Amint bezárult mögötte a kocsi ajtaja, zsák a fejre, egy kis kloroform az arcba, és mire felébredt, őt Phenjanban. Kezdetben Shint is luxus körülmények közé helyezték, az első vacsorájánál még a kedvenc ételét, hideg tésztát is felszolgáltak neki. De Shin a volt feleségével ellentétben egy kőkemény lázadó harcos volt. Esze ágában sem volt hálálkodó leveleket írni, ő azonnal a szökést tervezte. És itt indult be a GTA Észak-Korea. Shin egyszerűen ellopta az egyik őr Mercedesét, és padlógázzal menekülni kezdett. Sajnos az észak-koreai utak nem éppen az autóban minőségét hozták, így hamar egy árokba hajtott. Aztán gyalog próbált menekülni, és átúszni az Imjin folyón. Sőt, még egy vonat tetején is megpróbált eljutni Kínába, de végül elfogták. Ezután visszavitték a luxusvillába, és mint valami Die Hard filmben, egy szellőző nyíláson keresztül próbált elrejtőzni a falakban, de ismét kudarcot vallott. Kim Jong-il ekkor megunta a játékot. Luxusvilla, hideg tészta, törölve.
Shint büntetésből a hírhedt 6-os számú börtöntáborba küldték. 1978-tól 83-ig 5 kőkemény éven át tartották itt fogva. Ételt alig kapott, és brutális kínzásokat kellett elviselnie. Napi 16-20 órát kellett úgynevezett kényszerhelyzetekben töltenie. Ilyen volt például a motorbicikli vagy a repülőgép póz, ami olyan borzalmas izomfájdalmakkal járt, hogy az ember szó szerint az ájulás szélére került. Mindezt úgy, hogy napi 20 órában kellett propagandadalokat hallgatnia közben. Elképesztő kontraszt ez. A páros 5 éven át élt ugyanabban az országban, anélkül, hogy egyáltalán tudtak volna egymásról. Az egyikük egy aranykalitkában homárt vacsorázott, a másikuk egy fagyos börtönben a falatkaparra próbálta túlélni a napokat. 1983-ban Kim Jong-il úgy döntött, hogy elég a bemelegítésből. Mindkettőjüket sikerült betörni, ideje elkezdeni a filmgyártást. Rendezett egy gigantikus luxus bankettet, és Shint is kihozatta a börtönből. A két volt házastárs, akik meg voltak győződve arról, hogy a másik már régen halott, hirtelen ott állt egymással szemben, a diktátor partiján. Kim Jong-il pedig odalépett hozzájuk, és a rájellemző, elképesztően szürreális, sajátos humorral bemutatta őket egymásnak. Mintha mi sem történt volna. Mintha csak egy hollywoodi koktélpartin lennének, nem pedig egy 5 éve tartó emberrablás közepén. Kim elmosolyodott, és lényegében azt mondta: na gyertek, béküljetek ki, mert holnaptól ti vagytok az észak-koreai filmstúdió új vezetői. Csináljatok nekem kasszasikereket. Shinnek és Choinak újra kellett házasodnia, hiszen a tökéletes idill sokkal jobban mutatott a külvilág felé. Miután a páros sikeresen újra egyesítették, Kim Jong-il, aki innentől kezdve hivatalosan is a filmek vezető producere lett, átadta a kulcsokat a királysághoz. És itt jön a sztori legabszurdabb része. Kim Jong-il volt a világ legelvetemültebb, leginkább mikromenedzselő, de magasan a legjobban finanszírozott producere a filmtörténelemben. És most nézzük a számokat. Shin és Choi egy több mint 900 000 négyzetméteres stúdiókomplexumot kaptak. Évi $8,5 millió forgatási keretből gazdálkodhattak. És természetesen ebben az összegben nem volt benne a több mint 700 fős személyzet bére. Hogy miért? Mert Észak-Koreában a munkaerő, államilag kirendelt, ergo ingyen van. Hogy érzékelhető legyen az összeg nagysága, ez akkori árfolyamon 365 millió forintnak felelt meg, ami mai árfolyamon több mint 10 milliárd forint lenne. Kim Jong-il nem ismert határokat, ha a hobbiáról volt szó. Hollywoodban, ha valaki extra effekteket kér, a stúdió elhúzza a száját. De Észak-Koreában ez egészen másként nézett ki. Kell egy kis szél a drámai jelenethez. Kim nem egy ipari ventilátort küldött. Küldött egy bazi nagy katonai helikoptert, hogy lebegjen a stáb felett. Valódi hó kell a tájhoz. Semmi gond, az egész több 100 fős stábot felpakolták és elrepítették a Paektu-hegyhez. És a kedvencem, a Runaway című filmhez Shin egy vonatrobbantást tervezett, amit makettekkel akart megoldani. Kim Jong-il erre rácsapott az asztalra. Makett, ugyan már, és küldött nekik egy igazi vonatot telepakolva igazi dinamittal, hogy azt robbantsák fel. Összesen 17 filmet forgattak le. Shinék megpróbálták kiszedni a tömény propagandát a sztorikból, és behoztak olyan forradalmi és univerzális témákat Észak-Koreában, mint például a szerelem vagy a gyengétség. Készítettek skiffit, történelmi drámát, musicalt, sőt, a Sa című filmmel Choi megnyerte a legjobb színésznő díját a Moszkvai Nemzetközi Filmfesztiválon. De a csúcsalkotás, a magnum opus, a Pulgaszári volt. Ez a film gyakorlatilag egy Godzilla utánzat. Egy mítikus, vasatevő gumiszörnyről szól, aki a nép mellé áll az elnyomók ellen. A gumigodzilla speciális effektjeit egy bepalizott japán stáb készítette. Őket egyszerűen azzal verték át, hogy ez egy kínai produkció. Amikor a japánok megérkeztek Phenjanba, és rájöttek, hol vannak, valószínűleg ők is kértek egy kloroformos rongyot. A teljes Pulgaszári film fent van a YouTube-on, de csak erős idegzetűeknek ajánlom a megtekintését. De a végtelen költségvetés ellenére ne higgyétek, hogy a forgatások simán mentek. Az észak-koreai munkamódszerek tiszta káoszt eredményeztek. Az észak-koreaiak nem értették a hatékonyságot, mindent szigorúan időrendben vettek fel. Ha a forgatókönyvben volt egy irodai jelenet, utána egy utcai, utána megint ugyanaz az iroda, akkor felépítették az irodát, leforgatták a jelenetet, lebontották az egészet,
Felépítették az utcát, leforgatták, majd nulláról újraépítették az irodát. Logika? Hát azt Fenyánban nem nagyon ismerték. Gyakran előfordult, hogy a főszereplő legjobb barátját alakító színész a forgatás közepén egyszerűen eltűnt, mert mondjuk rosszat mondott a pártra, és jobb esetben bedobták egy börtöntáborba. Helyettesítés, újraforgatás? Ugyan már. Egyszerűen kivágták a jeleneteit, aminek következtében a film története sokszor teljesen követhetetlenné vált. A néző megtalálja ki, hova lett a mellékszereplő. Kim Jong-il, mint vezető producer rendszeresen látogatta a forgatásokat, és így jött a legnagyobb probléma, mert bármilyen tárgy, amit a diktátor megérintett, legyen az egy méregdrága importált kameraobjektív, egy mikrofon, vagy akár csak egy rendezői szék, azonnal szenterekévé vált. Ezeket a tárgyakat az őrök abban a pillanatban lefoglalták, és elszállították a Kim Jong-il múzeumba. A stábnak meg ott kellett állnia és kitalálnia, hogyan forgassák le a nap hátralevő részét, egy krumplival. És bár a filmek sikeresek lettek, és Kim Jong-il elégedett volt a befektetésével, Shin és Choi pontosan tudták, bármekkora is a költségvetés, ők mindig csak egy diktátor háziallatai, és elkezdték tervezni a mozi történetének legnagyobb szökését. Mielőtt rátérnénk a szökésre, nézzük meg, hogy mi a fene történt Dél-Koreában, mert amíg a párosunk vonatokat robbantgatott Fenyánban, addig otthon a közvélemény teljesen megőrült. Kezdetben, amikor Choi eltűnt, mindenki azt hitte, hogy a sztárrendező férj Shin tette el lábalól. Aztán, amikor Shin is köddé vált Hongkongban, beindultak a legvadabb összeesküvés elméletek. Mivel Shin stúdióját a dél-koreai cenzúra pont az eltűnése előtt zárta be, a sajtó levonta a logikus következtetést. Ezek ketten önként diszidáltak Észak-Koreába. És ezt az észak-koreai propaganda maximálisan ki is használta. Kim Jong-il telekürtölte a nemzetközi sajtót olyan fotókkal, ahol Shin és Choi szélesen mosolyogva isznak vele. Shin és Choi tudták, hogyha egyszerűen csak megszöknek, a kutya sem fogja elhinni nekik az emberrablást, és Dél-Koreában azonnal hazaárulóként fognak rájuk nézni. Kellett nekik egy alibi, egy megdönthetetlen bizonyíték, egy életbiztosítás. Cho Yun-hee úgy döntött, hogy Kim szerepbe bújik a James Bond rajongó diktátorral szemben. 1983-ban egy vacsora alatt Choi a táskájába rejtett egy apró magnót, és Kim Jong-il, aki valószínűleg már túl volt pár pohár Hennessin, a saját hangján mondta tolba a beismerő vallomását. Ez volt a történelemben az első alkalom, hogy bárki rögzítette a diktátor hangját. De a kazetta nem ér semmit, ha Észak-Koreában marad. 1985 végén a páros európai turnéra indult, és Budapesten találkoztak egy japán filmkritikus barátjukkal. A szállodai szobában, mint valami hidegháborús kémfilmben, titokban hangszalagokat és fotókat tömtek a férfi zsebeibe. Adtak neki egy ultimátumot. Ha 6 hónapig nem hallasz felőlünk, add ki a sajtónak. A hír persze kiszivárgott, és a kazetták tartalma bejárta a világ sajtót. És mit lépett erre Kim Jong-il? Ahelyett, hogy kivégeztette volna őket, meg volt győződve róla, hogy a színészházaspár ártatlan, és egy saját belső embere a szivárogtató áruló. Továbbra is bízott a párosban, sőt, visszaküldte őket Európába, hogy a sajtó előtt bizonyítsák, ők bizony önszántukból építik a kommunista filmipart. Ez hatalmas öngólnak bizonyult. 1986. márciusa Bécs. A hivatalos sztori szerint a páros azért érkezett, hogy a Pulgaszári, a kommunista Godzilla nemzetközi forgalmazásáról tárgyaljanak az Intercontinental Hotelban. 8 éven keresztül játszották el a lojális filmeseket, most jött el a pillanat. Március 12-én Shin felhívott egy japán újságíró barátot, hogy szervezzen le nekik egy interjús ebédet. Az észak-koreai kopók belementek, de folyamatosan a nyomukban voltak. Amikor az interjúnak vége lett, kihasználtak egy apró figyelmetlenséget, kiléptek az utcára, és belevetették magukat az első ott várakozó taxiba. Miközben Shin és felesége az amerikai nagykövetségre hajtottak, az észak-koreai ügynökök észbe kaptak, bepattantak egy másik kocsiba, és kezdetét vette az üldözés. Dél-Korea 2 legnagyobb sztárja hátsó ülésen retteg, mögöttük észak-koreai bérgyilkosok. És ekkor a sors közbeszól. Bécsi forgalmi dugó. A taxi beragadt a nagy dugóban, a páros nem várt, kivágták az ajtót, és gyalog az életükért sprinteltek az utcán az amerikai nagykövetség felé, az észak-koreai ügynökökkel a sarkukban. Szó szerint az utolsó másodpercekben estek be a nagykövetség kapuján, oda rohantak a recepcióshoz levegő után kapkodva,
és politikai menedékjogot kértek. A CIA ügynökei valószínűleg dobtak egy hátast a kazettáktól, de a sztori itt még nem ért véget, mivel Kim Jong-il, aki finoman szólva sem tudott veszíteni, azonnal vérdíjat tűzött ki a fejükre. A páros egyenesen a CIA szigorú tanúvédelmi programjában landolt. Dél-Korea helyett Amerikába vitték őket. Először a virginiai Restonban, majd később a csillogó kaliforniai Beverly Hillsben bujkáltak. 1989-ben megkapták az amerikai állampolgárságot, és vele együtt új neveket is. Simon és Teresa Sheen. Virginiában végre 8 hosszú év után újra magukhoz ölelhették a gyerekeiket. A találkozás annyira érzelmes és kimerítő volt, hogy a srácok visszaemlékezései szerint a szüleik az elején szó szerint megszólalni sem tudtak a fáradtságtól. És ha már ott voltak Washingtonban, egy katolikus szertartás keretében hivatalosan is újra összeházasodtak. Choi ugyanis a fogság alatt áttért a katolikus hitre. Lássuk be, egy észak-koreai diktatúra és pár évnyi kommunista agymosási kísérlet azért mégiscsak összehozza az embereket. Az amerikai álom viszont nem volt fenékig tejfel, bár Sheen Hollywoodban is próbálkozott. Ő volt a producerje a 3 Ninja című 90-es évekbeli trash klasszikusnak, és ő rendezte a Gargamel című csodát. Ezek finoman szóval sem hoztak Oscar-esőt, a források szerint kint viszonylagos szegénységben éltek. Choi Amerikában bebizonyította, hogy ő a világ legnagyobb szentje. Emlékeztek még Sheen fiatal szeretőjére, Osumire, aki miatt az egész vállás és botrány indult. Miután a nő 92-ben meghalt egy autóbalesetben, Choi gondolkodás nélkül magához vette, és sajátjaként nevelte fel a nő és Sheen közös gyermekeit. Dél-Koreába végül csak több mint egy évtizeddel később, 1999-ben térhettek haza véglegesen. Nem volt egyszerű menet, mert otthon a közvélemény egy része még mindig gyanakodott, hogy annak idején önként disszidáltak. Végül a dél-koreai kormány és egy befolyásos lelkész garantálta a biztonságukat, és végül tisztázták őket a hazaárulás vádja alól. Otthon aztán megpróbálták bepótolni az elvesztegetett éveket. 2000-ben művészeti iskolát alapítottak. Choi egy színházi társulatot vezetett, és 2014-ben még a rangos kulturális érdemrendet is megkapta. A legendás rendező, Shin Sang-ok 2006-ban 80 évesen hunyt el. Cho Eun-hee egészen 2018-ig élt, 91 éves korában távozott el. Halálát országos gyász követte. A világ legőrültebb emberrablása, 8 év rettegés, egy budapesti titkos találkozó, egy bécsi sprint és egy amerikai kitérő után így ért véget. 2 ember története, akik túlélték a lehetetlent. Ennyi volt mára, köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, hasonló tartalmakért pedig kövess be. Találkozunk jövő héten, vigyázzatok magatokra, sziasztok!